Következik az egyszer volt, hol nem volt a Föld a Minimaxon. Ajánló. Messze innen, hetet-hét tengeren is túl élt egy delfin, kinek emberek voltak a barátai. Zoom, köszönöm szépen. Ám nem csak a barátai. Elég már az ostoba mesékből! Gyerünk, gáz neki! De az ellenségei is emberek közül kerültek ki. Azt hiszed, betoljuk tőled, kölyök! Zoom a fehér delfin. Minden nap a Minimaxon. Alvin kalóz, Alvin game király, Alvin golfmester, Alvin haver, ejtőernyős, bűvész, deszkás, felfedező, és minden, amit valaha elképzeltél. Alvinból soha nem lehet elég. A történetek kifogyhatatlanok. Gyere és tarts velünk te is! Alvin és a mókusok. Minden nap a Minimaxon. Ajánlót láttatok. Reklám. Az év eleje a kezdetekről szól. Van, aki újra kezd egy hobbit. Van, aki új lehetőséget kap. Vagy az élete új szakaszba lép. Ebben néha kell egy kis segítség, hogy sima ügy legyen, akár a Cofidis minősített fogyasztóbarát személyhitel. Kamat 9,9, THM 10,36%. Cofidis.hu vagy hívja a 1411-et. Január, nem kell izgulni. Tudom, sok a feladat, a készletek meg csak fogynak. De minek röpködnél annyit? Az Osanban egy körrel betárazhatsz mindenből, amiből a több most még olcsóbb is. Többféle Kobu püré 10 darab vásárlása esetén darabja 207 forint, az 1 kilós Café Cortez szemes kávé 4559 forint, a 48 darabos Osan kedvenc macska eledel csak 5299 forint. Irány az Osan, spórolj okosan! Két kez hallod, hát hogyha kérem. Féltel, röppenjünk hát most a héten. Válaszd azt, ahol hisznek benned. Higgy magadban. Erste. Végezd el gyorsan, egyszerűen a ház körüli feladatokat a minőségi Parkside termékekkel. Csütörtöktől a prémium akkus fúrócsavarozó készlet csak 19.999, az alumínium háztartási létra csak 14.999, a farmer munkásnadrág pedig csak 5.999 forint. Lidl, igazán megéri! És sima. Ha OTP-s vagy, a mobilbankoddal mostantól egy érintéssel kérhetsz pénzt bármiért, bárhol bankol a másik. Pénzkérés simán a mobilbankodban. OTP Bank. So Turkish. So Turkish. So Turkish. Go Turkish. Mi prémiumosok ebben az évben is sokat spórolunk a céljainkon. Idén megnézetem a szemem. Jól látod, az árából 20% visszajár. Egészségesebben fogok élni, de előtte kivizsgáltatom magam. Persze, 20% visszajár. Idén rendbe szedetem a fogaimat. Fogszabályzó? 20%. Visszakapod. Új egészségszámládon 5000 forint jóváírás. A befizetéseidből 20% visszajár, és még 10 milliót is nyerhetsz. Premium.hu. Megjöttem!
Mindjárt készítek. Gyere, Kaja! Kész az ebéd. Nagyi, ebéd. Mennyire jó, amikor sülve-főve együtt a család. Gyermei, amiben egyetértünk. Szeretnéd már online eldönteni, mire vágysz a Rossmannból? Nincs tragédia, megoldjuk. Használd a Rossmann appot, és találd meg a személyre szabott rutinodat. Rossmann, tudjuk, mire vágysz. Egy őrült utam volt Lego Cityben. Üdvözlünk! Teljesen felpörögtem, és a sofőr is hozta a formát. Csomag! Első megálló, ez a menő étterem. Krumpli! A kaja király volt, de hirtelen a sült krumplim utol kellett térnem. Kapjuk el! Csak is Lego Cityben. A te városod határok nélkül! Új Lego City készletek. Reklámot láttatok.